Ha úgy gondoljátok... Én itt nem merek leszállni, mert itt a medvék van. Vannak a... Akartam valamit. Az autóban. Biztos? Biztos. Na jó. Lassan menj is. Még sőt, nyomjuk, nem jó? Ahogy mondjam. Én csak szóltam. Csili? Tessék. Aztán tele kéne... Oldalra csinálva. Vagy nem, hagyjad, mert elkerülök. Mondom, ez a legrosszabb rész. És el tudom kerülni, nem van. Szerencsére ismerem ezt, és tudom mennyire szűk és mennyire rossz. Valamikor régen, mikor még fát loptunk, jó volt. Nem jársz erre? Ezeket kellett volna ellopjátok itt, hogy ne kacérj az autót. Szerintem nem fog. Levelek voltak. Nem tragikus. Alexnál itt jöttünk ide. Gyalog? Igen, igen. Nehéz, hol vagyunk? Igen. Nézd a faluk. Na, ott fényképezlek lent. Elő sokkal borzasztó. Nem is borzasztó. Kifelé is úgy kellett volna ülni, és nem kellett volna gyalog. Nem baj, de rám na, de milyen szép galamb, vagy szép Nem árt. Hát a kék galamb, olyan szép. Na. Hoppá, mi van ott? Azt a basszus. Na. Rá kell mozdítsuk a fát.